érkezett kedves veterán Jani tulajdonosok kívánítottakban, hogy szeretettel és tisztelettel várjuk őket itt a bejárat. Akit a benzinkőszere megcsapott, és a gyönyörű régi járművek látványainkat a regisztrációs sátorban várjuk őket. Jármű, ilyet sem látunk, hogy itt a találkozón. Balatonfüszőváros polgármesterével megy. Meg az eredményhirdetésére 17 órakor kerül. Eredményhirdetésére is 17 órakor kerül sor a mai napon. 11 órától jön az érségeit, erősségeit, mindannyiunkban nagyobb örömére. A bemutatás és felsorakozás lepülés részeit előinti, rendőrhelyére lesz lehetőség. Kedves regisztrálóknak, Gulyás Ágyúban készül a nagyon finom babgulyás, amit remélhetőleg mindenki jó részét el tud fogyasztani a mai napon. A nyilkoztatást. 15 órától egy nagyon rum az, hogy közúti közlekedésre alkalmas legyen a jármű, tehát mi... A 12-es moszkvicsos, én azt se nézem le, az is, de én mondom, így hozzáértem, és azt mondjuk kérem szám... Szorítok arra, hogy ide a média sátor környékére egy kis komótos lassú gyülekezést ejtsünk meg, mert... Kedves veterános kiállítók, kedves érdeklődők, kedves vendégeim, szeretettel köszöntök mindenkit a 6. Balatonfüsszői veterán jármű találkozón. Teszem ezt a Balatonfüsszői Krejtli Ferenc Veterán Jármű Egyesület nevében. És a Lincike már itt a programunkról ejtett néhány szót, de mindenek előtt szeretném felkérni városunk polgármesterét, Marton Béla urat, hogy ezt az eseményt nyissa meg. Elnök úr, tisztelt megjelentek! Én mindenkit tisztelettel köszöntök ezen a rendezvényen, és nagy öröm, hogy ez itt valósulhatott meg, és úgy néz ki, hogy ez a rendezvény megtalálta a régi, illetve a örökös helyét, vagy a sokáig itt lévő helyét. Ez a rendezvény most, ahogy az elnök úr mondta, 6., de itt helyszínen ez a 3., amit önállóan rendeztek meg. Korábban a Gombóc Fesztivál helyszínével időben és térben együtt, egymástól elkülönülve azért tették meg ott a tűző napon a Murván, aki erre emlékszik, és ezt a Murvát akkor a Fejes Karcsi, mint magánember tette rendbe azért, hogy vonulhassanak, részint a gombócozók, részint pedig a felvonulók, illetve a veteránosok, de a két rendezvény egymást kinőtte, és így térben kerestünk egy másik helyet, meg időben is egy másik helyet, és ez lett, de nem azért, mert ők valamiért összevesztek volna, hanem időben nem fért el a két rendezvény, és látszik, hogy már a 3. alkalommal bizonyítja a létjogosultságát, hogy önállóan is ez itt egy remek rendezvény felvonásával, programjaival és minden egyéb szolgáltatásával.
Minden évben egy kicsit módosul, illetve bővül a programkínálat. Ebben az évben felhívnám a figyelmet a nem messze lévő bélyeg kiállításra, amely Pintér István küszfői lakos készített, Rejti Ferenc bácsinak, a Feri bácsinak a munkatársa, illetve volt beosztottja a tiszteletére. 1950-től 2015-ig minden bélyeg, ami a motorokról megjelent, és tudnivaló ott a kiállításon megtapasztalható, illetve meglátható. Másik újítás az Ikarus 55-ös busz megjelenése, és amikor az elnök úr nekem ezt mondta, hogy kérne erre helyet, én örömmel adtam ide lehetőséget, hiszen én nem az 50-50, hanem az 50 Ikarus 66-ban voltam én gázkar, mert 1970-es évek elején én középiskolás voltam, és dolgoztam nyáron, mint kalauz, és mentünk fel Veszprémből Pápára, a régi pártház előtt egy jobb kanyarkor elszállt a gázbogde, tele utassal, és akkor mondta a fiatal sofőr, hogy semmi bogon, nem kérünk mentést, életek a gázkar, és hátul kivettük az ülést, megmutatta, hogy hogyan kell gázt adni, az utasok kiabálták, hogy most nyomta be a kuprungot, most nyomta be a kuprungot, és hát tök izzadtan hazaértünk mégiscsak. Tehát minden évben bővül ez a rendezvény, meg hogy megtartva a hagyományos elemeit is. És köszönöm a közreműködőknek, elsősorban az elnök úrnak, a tagoknak, rendőrségnek, polgárőröknek, hogy ez a rendezvény létrejöhetett. És ígérem, hogy még lehetőségem van rá, ezt én az önkormányzat nevében támogatni fogom, és vélhetően a bármelyik városvezetés ezt bárhogy is alakul a világ, ezt támogatni fogja, hiszen egy jó kedvezmény, jó kezdeményezés, és már úgy néz ki, hogy ez hagyománnyá vált. És még valamit aggódtam az időjárás miatt, mert volt tegnap előtt egy rendezvény, az idő elmosott, de a jó embereket szereti a Jóisten, úgyhogy jó idő lesz, kellemes idő lesz, nagyon meleg nem lesz, érezzék jól magukat, sok sikert kívánok és jó szórakozást, ezennel a 6. találkozót megnyitom. Köszönöm a figyelmet! Köszönöm szépen a polgármester úrnak a biztató szavait, és én a magam nevében mindenkinek nagyon jó szórakozást kívánok, kellemes időtöltést és gyönyörködést a szemlélszebb járművekben. A programokról Lincike fog majd nekünk részletesen tájékoztatást adni, de engedjék meg, hogy egy olyan programról szóljak, ami a kiírásban és az eredeti programunkban nem szerepel. Ehhez fogom kérni majd a közreműködőknek a segítségét. 3 óra magasságában, pontos időpontot nem határozunk meg, szeretnénk egy úgynevezett panoráma túrát szervezni. Kizárólag az érvényes rendszámmal rendelkező járművek részére. Ez a panoráma túra, ez egy 60 kilométeres túra lesz. Balaton akaratja, Balaton világos, Lepsény, Balatonfőkajár, Csaják, Küngös, Berhida, Vilonya, Királyszent István, Litér és így vissza ide. Két helyen fogunk majd megállni. Az egyik az akaratjai vasúti alagút fölötti kilátórész és a Balatonvilágosi magaspart. Mind a két helyről gyönyörű kilátás nyílik a Balatonra. A helyieknek is érdekes ez a látnivaló, nem még a vidékieknek, illetve a nem balatoni embereknek. Az a kérésem, hogy aki részt kíván venni ezen a túrán, a délutáni túrán, az a regisztráció sátornál legyen szíves a járművével, rendszámával és a nevével feliratkozni, hogy kik vesznek részt ezen a túrán. Ez nem rendőri felvezetéssel fog történni, mint a 12 órai, hanem mint egy közönséges közutat használó motorosok és autósok úgy fogunk majd menni. A jelentkezést azt kérem vegyétek majd komolyan. Köszönöm szépen, és még egyszer jó szórakozást kívánok mindenkinek. Ez a 6. veterános autós motoros találkozó Balatonfüstön. Ez itt a 3. helyszínen van. Korábban 3 éven keresztül a Gombóc Fesztivál egy József Attila utcában volt.
Szakad, egy idő után már a két rendezvény, a Gombos Fesztiválját találkozó egymás térben, egy időben, térben és időben zavarta, ezért kerestük ezt a helyet az elnök úrral, és megtaláltuk ide. Itt a harmadik önálló rendezvény. Az bizonyítja, hogy nagyon kreatív az egyesület. Minden évben valami újdonságot tartalmaz ez a rendezvény. Ebben az évben kettő újdonságot is találtunk. Itt nem messze van egy kiállítás, amely egy bélyegkiállítás, egy lelkes püspöki lokálpatrióta rendezésében, amely a bélyegeket mutatja be 1950-től 2015-ig, illetve itt van az Ikarus 55-ös busz, amely viszi az embereket és bemutatja a Balaton szépségét. Azt hiszem, hogy ez az egyesület bizonyítja, hogy Püspökben nagy érték van, szervezőkészségben, emberekben, értékben, tárgyban, tudásban, és ezt kihasználja a közösség javára és az ide látogatók örömére. Azt hiszem, hogy hosszú távon tervezhetünk ezzel a rendezvénnyel, mert bizonyítja a tagság, bizonyítja ezt, hogy a tagság képes megújulni, fiatalokat vonzani és megtisztelve az idős embereket. Köszönöm. Nagyon szépen. Hogy tudjunk majd a... Mindjárt kinyitom, és akkor már is mondom. Már kitakarítja. Mondjatok valamit. Tiedé volt a Romek Póni, nem? Aha. Romek Póni. Akkor megvan a... Hát nem tud... Lassítsatok!
Vissza már a Facebook oldalon, személyes profiljától olvadok, amikor selfit hozt, meg arról álmodok. Sohasem trollkodok, ezt megmondja bárki, kommentjeimet nem kell kimoderálni. Mélységes hódolattal kisasszony kér, kacsóit lájkolom. Megláttam a megint, gyorsabban tett a szívem, szerintem megtudakoltam, hogyan is hívják ezt a gyönyörű nőt. Rá is leltem a netet, a Facebookon egy köziben, iziben virtuális rendezvúra hívtam őt. Nagyság kacsóit lájkolom, jelöljön vissza már a Facebook oldalon. Személyes profiljától olvadok, amikor selfit hozt, meg arról álmodok. Sohasem trollkodok, ezt megmondja bárki, kommentjeimet nem kell kimoderálni. Mélységes hód alatt a kisasszony kér, kacsóit lájkolom. Hogy nem olyan lány, de néha tárolhatnák, ha ön is online. Megosztott képeit, ha láthatom, hiszad a tenyerem az iPhone-on. Tudom, hogy Snyder Alfonz az ismerőse, de én ezt úgy lájkolom, ahogy a bőse. 52 kilobájt, mit maga megformált, örökké lájkolom. Back home again, feeling the yard. When it seems that I can't see, flaming can light, stay shining bright. We see come up on me. They won't hate since our ex fragrance. I feel used to the wrong. Then I dream of the moonlight in the village. Flame. And I
one of your favorite songs, a baby grand. So take a rap to pleasure and be near the ride. Down and now we go away again. Gáspár, Pál, Kovacsev és Gábor, és jó magam Csikós Miklós. Már több mint 10 éve zenélünk ugye ebbe a formába, és különböző zenekarokban is, és egy öröm zenét hoztunk ide az Oldtimer találkozóra. Szeretnénk mindenkinek kedveskedni, játszunk egy kis jazz, swinges dolgokat, modernebeket, dixis világot idézünk, és saját számokkal is előálltunk, melyek között vannak azért populárisabb nóták is, úgyhogy mindenkinek nagyon szórakozást kívánunk. Haza is kell vele menni még, mielőtt el nem ér a csúnya.
Rejkli Ferenc veterán autós motoros baráti társaságból alakult egyesület. Az idén 2016-ban 6. alkalommal rendezte meg a veterán jármű találkozóját Balatonfüsszön. 3. alkalommal vagyunk ezen a helyszínen. Mindig növekvő érdeklődés mellett sikerül megrendeznünk a veterán találkozót. Motorkerékpárok és autók, személyautók vannak jelen ezen a találkozón. 66 motorkerékpár és 39 személyautó vett részt ebben az évben. Nagyon kedvező időjárás közepette, nagy érdeklődés mellett sikerült megrendezni programjainkat. A délelőtti regisztrációt követően a járművek bemutatása következett, majd az alapítónk Krályki Ferenc tiszteletére rendezett motoros és autós felvonulás következett. Annak a visszaérkezését után pedig ebédeltünk, egy bogrács gulyás, illetve gulyáságyikba főzött bogrács gulyás volt módunkban elfogyasztani. A visszajelzések szerint nagyon ízletesen sikerült elkészíteni a szakácsoknak ezt. Elután csavarhajtó versenyt rendeztünk, amelyen elég gyér volt az érdeklődés, de azért így is fogunk tudni majd eredményt hirdetni belőle. Aztán veterános és balatonfüsszői helyismereti totót adtunk közre. Ezekről majd most folyik az értékelés, és végén az eredmény hirdetéskor fogjuk a totó eredményeit is kihirdetni. Idén először kerül megrendezésre, feltehetően 3 óra néhány perckor egy úgynevezett panoráma körtúra, amelyet akaratja és Balatonvilágos érintésével egy kilátást, szép kilátást nyújtó helyeket keresünk fel, ahonnan a Balatonnak a keleti medencéje látható végig. Majd Lepsény, aztán Balatonfőkajár, Csaják, Küngős, Berhida, Vilonya, Királyszent István, Litér érintésével térünk ide vissza a kiindulási ponthoz. Nagyon érdekes lesz ez a túra, ez 60 km hosszúságú, és remélhetőleg gyérforgalom mellett kellemesen fogunk tudni motorozni, illetve autót. Nagyon jól sikerült a rendezvény, nagyon nagy az érdeklődés, több száz ember látogatta meg a kiállítást, ahol a szakmai zsűri mellett közönség értékelést is tartottunk. Annak most megy a kiértékelése, és az eredményhirdetéskor ezt is közé fogjuk tenni. Szeretném ezután is megköszönni azoknak a szponzoroknak, és azoknak a szerveknek, hivataloknak a közreműködését, akik hozzájárultak ahhoz, hogy ezt a most már hagyományos veterán találkozót meg tudjuk rendezni, és vendégül tudjuk látni az érdeklődőket. Remélem a következő esztendőben is hasonló módon fog ez megtörténni. Köszönöm szépen mindenkinek a közreműködését. Nagyon szépen köszönjük. Sok kis pajtás italol, fújja estig korra reggel óta. Balatonfüsszön, 6. veterán járműtalálkozó.
hogy találkozom. Volt szerencsém utazni is, sok utastársammal együtt. A hátulőtt lévő látható, Ikarusz 55-ös típusú parkokoros autóbusz. Nekem még volt szerencsém nagyon-nagyon régen az ősidőben gyermekkoromban utazni hasonló járművel. Akkor még nem gondoltam, hogy ez jó pár év múlva egy nagyon nagy élményt jelent majd, mint egy kis retro nosztalgia utazás. Nagyon jó érzés volt a buszban ülni. Igaz, ez már egy kicsit kényelmesebb kivitel volt, mint annak idején a gyermekkoromban. Nagyon szépen volt környezet, hogy ilyen veterán autóbusz. Én gratulálok a tulajdonosának, és visszahozta nekünk azt a feelinget, amikor még nem az igazi jó kis mostani pilótaülésekben ültünk, hanem a jó kis rugózású, mindenféle úthibákat és út domborulatokat észrevevő és érző utasként tudtunk utazni ebben a nagyon nagyszerű veterán járműben. Kívánok, kedves nézőink! Balatonfüsszei Veterán Egyesület tagjaként a mai napon próbáltuk visszaidézni a 70-es, 80-as évek hangulatát. Én voltam ezen a gyönyörű szép buszon a kalauz. A mai napon körülbelül 200-250 embernek okoztunk kellemes élményeket, és reméljük, hogy ezt minél többször meg tudjuk ismételni. A busz körülbelül 25-30 literes átlagfogyasztással bír. 1971-es évjáratú, és 40 személy kényelmes utazását tudja biztosítani. Szerintem ennél többet nem tudok mondani róla. Nagyon szépen köszönjük. Nagyon szívesen. Az idei veterán autós és motoros találkozón a retro gulyáságyúba ismételtem papulyás készült. 240 adagot készítettünk el. Nagyon sok résztvevő volt a rendezvényen, és hála Isten el is fogyott a babgulyás. Ebből kifolyólag biztos, hogy ízlett az embereknek, aminek én személy szerint nagyon köszönöm szépen, személy szerint nagyon örülök neki, hogy így elfogyasztották az emberek, és úgy gondolom, hogy ez egy nagyon jó rendezvény, és most már jó pár éve megrendezésre kerül, és reméljük, hogy a következő években is sor kerítenek erre, és bízok benne, hogy akkor is én készíthetem el az embereknek a babgulyást. Köszönöm szépen! Nagyon szépen köszönöm! Köszönöm! Monika, a tavalyi... Halló? De, rajta vagy, mutatom,